Szóval azt nézed, hogy 2022-ben már elindul egy ilyen tendencia, és mitől 2050-re várható, hogy ez lesz, vagy A vagy B, vagy igen, vagy nem. Megint azt kell megnézni, hogy mi hívja életre. Ahogy te mondtad, üzlet. Biztos van benne. Van valami, ami mögött nem találod meg ezt a szegmest. Szerintem, én kizártnak tartom. De itt már nincs kérdés, Dóri. Egy olyan zóna, amiben minden belefér. Változatos témák, változó vendégek. Chill Zone, a Szolnok Televízió podcastje, ahol a változás az egyetlen állandó. Köszöntöm a kedves nézőket, ismét podcast, azon belül Chill Zone. Legutóbb, amikor találkoztunk, azt ígértem, illetve ígértük önöknek, hogy folytatjuk az előző témát egy picikét máshogyan, ugye legutóbb a... Miről is beszéltünk? Tabukról. Legutóbb a tabukról beszéltünk, és én azt mondtam, hogy van nekem néhány olyan témám, ami akár még tabu is lehetne. Hát folytassuk. Az asztaltársaság ugyanaz. Dóri, René, Rabi, sziasztok! Ez most már nem a taburól fog szólni. Mutatnék nektek és a kedves nézőknek egy képet. Íme. Mit gondoltok erről a képről? Ti mit láttok? Cuki. Egy cuki aranyos kisbaba alszik, ugye? Föltehetem azt a kérdést, hogy viccesen, hogy hogy készül a gyerek, hát most megmutatom nektek így. Tehát bármennyire is furcsa és huncut, ő egy játékbaba, hogy azt ne mondjam. Na innen indul a gondolatom, egy picikét most hosszú leszek, hogy ti is, és hát a nézők is tudják, miről beszélek. Voltam Budapesten a WordPress fotókiállításon, ahol többek között ez a kép is ki volt téve, tehát ez egy sajtófotó volt a sorozat fotó kategóriában. Ezt a babát láttam, illetve egy családot, ahol három kisgyerek, tizenéves, nyolc, meg egy kisebb gyerkőc, és a baba kocsiban ő, és le voltak fotózva, hogy otthon játszanak a gyerkőccel, kint vannak az utcán, és akkor a baba kocsin anya tolja ezt a babát, miközben a gyerekek körülötte rohangálnak, és a minden sajtófotó alatt ott volt egy magyarázó szöveg. És az volt a szöveg, hogy főleg Lengyelországban terjedt el, de már a világon egyre inkább elterjed, hogy ilyen élethű babákat készítenek, több millió forintba kerül egy ilyen baba egyébként, igazi gyerekhaja van, a bőre olyan, hogyha megtapintod, még baba illata is van a bőrének, úgy van programozva, hogy a bioritmusa, tehát úgy működik, mint egy igazi babának, azt nem tudom, hogy etetni kell-e, mert ugye ez mégiscsak egy baba, tehát emésztése nincsen meg tisztába tenni, de úgy működik, sír, megfelelő időszakonként datuskatni kell, babújgatni, amit, és a lényeg, hogy azok a családok vásárolnak ilyet, akiknek vagy nem lehet gyerekük, ennél a bizonyos lengyel családnál az volt a történet, hogy a negyedik baba megszületett, és egy pár hetes, hónapos korában elhunyt, és ezzel pótolták, és akkor a szöveg ez volt, hogy a gyászt ezzel fogjuk feldolgozni. Bevallom őszintén, engem lesokkolt első gondolatra ez a történet, majd el is mondom menet közben, hogy miért, hiszen beszélgetünk, de ennyi felvezetés után ti mit gondoltok? Nem kutyát vettek, hogy a magányt pótolják, bár ebből is ki lehetne indulni, hogy vajon egy kutyát, egy állatot, egy macskát érdemes azért venni, mert én pótolni akarom a másik ember, vagy épp a gyerekem hiányát, hanem egy, nevezzük így, egy intelligens kisbabát, vagy egy játékbabát. Tehát akkor addig talán rendben tud lenni a dolog, amíg játékbabának nevezzük, de szerintem sokkal több annak. Itt arról szólt a történet, egy hogy ezt nem játékbabaként kezelik, hanem családtagként. Ha ez nem derült volna ki, akkor ezt hangsúlyozom. Aha. Maga a téma az borzasztó nehéz. És kérdés, hogy most elméleti síkról közelítjük meg, érzelmi alapon, borzasztó megrendítő egyébként. De mi a megrendítő? Az, hogy léteznek ilyen babák? Tehát mi? Szerintem az ok, a motiváció, amiért ezekre a babákra igény van. És ez valahol az elfogadás, elengedés, annak a sérülése, a gyász folyamatnak a megrekedése lehet, bár... Náluk a gyász, a másiknál nem. Kérdés az egyébként, hogy ez segít a gyásznak
a természetes fokozatait, menetét végigélni, vagy mi lesz 3 év múlva? Biztosan tudjátok, már nagyon tájékozottak vagytok, hogy most már van egy ilyen szakma, tehát akreditált szakma, az a gyászfeldolgozással foglalkozó coach. Hát én amikor ilyen szokatlan dolgot hallok, akkor nekem a véscsengő mindig megszólal, és azt a kérdést teszi fel, oda bent az a hang, hogy nem csak egy financiális lehetőség kiaknázásáról van itt szó. Nyilván, ha felkínálnak egy ilyen lehetőséget, akkor mindig lesznek olyan emberek, akik ezzel élnek. Tehát valószínűleg ennek az ötletnek a kivitelezését megelőzte egy felmérés. És az a felmérés arról szólt, hogy az eredménye arról szólt, hogy igen, ezzel érdemes foglalkozni. Na most, hogy ehhez mit szól egy pszichológus, vagy egy pszichiáter? Hát, én nagyon-nagyon remélem, hogy azt mondják, hogy Jézusom, nagyon remélem. Hát igen, volt itt egy olyan félmondatod, aztán átadom a szót, hogy tegyük fel, hogy a pszichológus azt mondja, vagy a mi eszünk mondjuk azt mondja, hogy valóban egy gyászt ebben az esetben, ha erről beszélünk, feldolgozni nehéz, és ebben segíthet. Az más tészta, hogyha nem lehet gyerekem, mert ők is kérik, vagy szingli vagyok, és nincs partnerem, tehát lehetne gyerekem, csak nincs, ők is vásárolják, tehát ne ragadjunk le a gyász részénél, hogy igen, föltetted a kérdést, most segített a gyászban, hozzánk nő, hozzám nő, de ez a baba nem fog felnőni, ez így marad. Egy évig, 2 évig, csúnya szóval egy tamagocsim van, és attól emlékeztek a kis kis gagyi tamagocsitól sem tudtunk szabadulni, mert ha nem etettem meg ezt a kis elektromos kis kütyűt, akkor jaj, meg volt ez a teveklub, vagy nem tudom, még ilyenre is emlékeztek. A virtás tevémet, hogyha nem nyomtam rá 2 naponta 2 izét, akkor mi lesz a kis tevével? Mi lesz ezzel? Ez a család, a gyerekek felnőnek, hogy itt a kistesó pótló valami, és 2 év múlva majd, bocs, ennyi volt, feldolgoztuk, betesszük a fiókba, vagy eladjuk. Hát amit most mondtál, hogy voltak a kis tamagocsik, vagy nem tudom mik, hogy a gyereknek van egy vigasztárgya, biztos emlékeztek rá egy megadott időszakban, amihez nagyon ragaszkodik, és hogyha az a vigasztárgy az tovább marad vele, mint ameddig kéne, akkor ott arra oda kell figyelni, hogy miért ragaszkodik hozzá, mit pótol. Az, hogy felnőtt korban vigasztárgyaink vannak, azért az már nem annyira adekvált. És hogy én azon gondolkoztam, miközben meséltél, és ugye itt a Dóri rögtön el is mondta ezt a természetes folyamatot, hogy régen mi a természet rendjével és ütemével együtt haladtunk, és ugye ezek az emberi dolgok, ezek mind megtörténtek velünk, és végigéltük, és ma meg ugye mindent próbálunk átugrani, meg megkönnyíteni, csak ugye az a baj, hogy a psziché az nem, meg az agy sem tudott ilyen gyorsan átalakulni, és hogy ez előbb-utóbb meg fogja magát bosszulni a későbbi időszakokban. Hát arról meg nem beszélve, hogy mit csinálunk a babával, hát, hogy azt így visszaviszem, mint a könyvtárba, vagy hogy, és akkor utána mi van? Tehát, hogy ez nekem így jön a következő éves baba, meg a következő éves gyerek, és akkor évente majd lesznek robotok? Azt mondjuk, amit a Robi mondott, hogy ezt felmérték, hogy üzlet, akkor igen. Akkor nyilván igen. Akkor nyilván igen, mert azt fogja mondani, hogy most már ennek legyártottuk a 2 éves verzióját. Halad a mesterséges intelligencia, nem tudom, legyártottuk a 6 éves verzióját. Tehát ha üzlet, akkor igen, ez egy marha jó beeltetés is lehet, mondom, üzleti oldalról. 15 év múlva megcsinálja a rántottát a családnak reggelire. Csak kíváncsi vagyok, hogy például egy anya hogyan válik anyává. Mert ugye az anya a gyerekkel való kapcsolatában válik anyává. Az apa szintén. Tehát, hogy most én akkor velem mi lesz? Hát, hogy van egy robot gyerekem, mindegy, hogy viselkedek, mert ugye érzelmi traumát nem fog tudni okozni azzal neki, hogy üvöltözök vele. Hát akkor majd néha megrugdosom, vagy kikapcsolom, vagy nem tudom, mit csinálok vele, és akkor nincs probléma. Tehát nincs mihez tartás az én életemben sem. Most igen, ez így nyilván a durva részét mondom, de hát, hogy azért ez de is... De nem, ennek nem a durva része, ugye vannak gyerekeink. Tehát én nagyon le akartam ülni megnézni egy filmet, de a gyerek elkezdett sírni, mert éhes. Hát kikapcsoltam a filmet, nyilván. És meg kellett etetni. Na most le akarok ülni, megnézni egy filmet, feltételezve, hogy elkezd nyavajogni ez a baba, a
a franc izé, oda megyek, az off gombot rajta megnyomom, azt majd a film után visszakapcsolom. Van egy picit egy ilyen furcsa érzésben, hogy nyilván az ember mindig a feltétel nélküli szeretetre vágyik, szerintem nagyon ostoba módon, és ezért jöhet létre az például, hogy valaki gyerek helyett mondjuk, de nem minden esetben nyilvánvaló módon, mert tudom, hogy azonnal ugrotok rá. Nem. Tehát mondjuk egy kutyát választ. Vesz, igen. Abszolút. Persze, nem általános, és akkor szépen lassan mondjuk eljut az aranyhalig, mert az azt az égvilágon semmi gond nincsen. És hát ez valószínűleg erről szól, ezt a pszichózist, szerintem nevezhetjük nyugodtan pszichózisnak, próbálja a lehető legreálisabb módon kedvébe jár ennek a pszichózisnak, óriási nagy baromságnak tartom, és valószínű az is egyébként, hogy ez ilyen korkövető buli lehet, de akár nem, mert valaki a csecsemőket. Milyen kár, hogy felnőttek a gyerekeim, emlékeztek, milyen tündériek voltak? Jézusom, itt a megoldás, soha nem nő fel, tessék megvenni. De én azt gondolom, figyelj, hogy nem kell másodikat venni. Nagyon fontos dolog hiányzik, tehát nem jön létre a szimbiózis, nem kapok viszont szeretetet. Tehát én kapcsolódom valamihez, ami lehet, hogy épészebb fölfogom, hogy tárgy, el tudom kezdeni, hogy egy idő után, sőt, akár azonnal az a valaki, aki ezt megcsináltatja, az annak már ez gyakorlatilag az első pillanattól kezdve nem tárgy, hanem a lét, egy élő, mi van akkor, hogyha nincs, tehát hogy érzékeli egyáltalán, hogy nincs meg a viszont szeretet, vagy annyira bele tud ebbe mélyedni, és nekem még mindig két dolog a nagy kérdés. Amit meséltél, hogy a kép hogyan készült, család, gyerekek. Hát azok a gyerekek mit gondolnak, mondjuk ez mit lehet komponált is. Így igaz. De most fogadjuk el azt a tényt, hogy nem komponált. Jó, tehát azért egy világ sajtófotó, mert ez a WordPress pályázaton azért nem mondom, hogy nem lehet csalni a győzelem érdekében. Éppen most nem tudom, amikor meghal az a figyú, hogy lehet az kamu. Amikor a fotó készült, nem is voltak harcok. Nekem tudjátok, hogy mi az a fényképészet, a fotoművészet, az nekem mindig olyan... Játszunk el a gondolattal, hogy jó, nem kamu. Nekem az a félelmetes, hogy én ugye régen, amikor még kicsik voltunk, egy csomó film volt, emlékeztek így a jövőről, meg a robotokról, meg átveszik a gépek az irányítást, és akkor még annyira fikció volt, és olyan távol. És az, hogy ez jelen van, ez döbbenet. És nekem az a döbbenet, amit a Dóri is mond, hogy tehát én azt érzékelem ebből, hogy saját magunkat butítjuk el. Ami, mi van a másik oldal, amit Robi mondott, csak a pénz. Tehát, hogy semmi másról nem szól, mint az, hogy mit tudunk eladni, miből származik pénz, és az tök mindegy, hogy most nem akarok ilyen nagy témákat, de hogy a természet pusztul, a föld pusztul, hogy saját magunkat butítjuk le. Mert egy ilyen kapcsolatban, tehát hogy ezt így szét lehetne cincálni, hogy mi történik meg egy robottal való kapcsolatban. Tehát, hogy ez félelmetes. Leszámítva azt a pszichózist, amikor valaki nem érzi magát jól az objektív valóságban, és inkább egy ilyen elképzelt világba helyez mindent, az egész létezését, lehet, hogy kisenyítja az ajtót, mint a 30 éven keresztül, annak ez baromi jó lehet. Tehát el tudom képzelni, de ez ne legyen már egy követendő példa, tehát ez önmagában nézve, az már egy olyan probléma, amit kezelni kellene, hogy 30 éve bezárkózom. Értelek, de azt el tudom képzelni, hogy bizonyos esetekben orvosi felügyelet mellett kőkeményen a realitáshoz folyamatosan kötődve és erre nagyon odafigyelve terápiás céllal átmenetileg segíthet talán. Az egy játékbaba. Igen, játékbaba, de ez is az valahol, ez is az, mert szerintem ezek soha nem fogják bevallani. Tehát azt nem mondja rá, hogy a gyerekem. Tudja, hogy nem mondja, hogy a gyerekem. Biztos nem. Én nem vagyok benne biztos. Gondoljátok. El tud jutni az ember odáig, hogy ezt magyarázom, hogy lebutítjuk saját magunkat. Tehát olyan őr, ez már tényleg ilyen őrület. Nekem nincs lányom, akinek van. Vagy ha lenne, igen, vagy nem tudom. Nekem sem. El tudjátok azt képzelni? Na, azt el tudjátok képzelni, hogy halad a világ, egyre jobban fejlődnek. Régen még csak ez a csuhébaba volt, utána jöttek a vászonbabák. Igen. Én emlékszem, hogy az én gyerekkoromban micsoda újdonság volt ez a, hát egyértelműen baba volt, de ugye lehetett ringatni, és akkor meg a szeme mozgott. Így mozgott a szeme, és most eljutottunk oda, hogy már a boltba be lehetne menni, játék céllal, tehát abszolút játék céllal, egy ilyen babát viszel haza a kislányodnak,
És azt mondod, hogy karácsonyra Jézuska hozta, kaptál egy babát, tudod, volt a Zsófi babád, a kis vászon sírós, ez meg egy ilyen. Oké, csak haza, hogy azoknak haza... a babáknak van, aki kinyomta a szemét. Most én nem emlékszem, hogy én kinyomtam, mert nagyon őszinte vagyok, de hogy van, aki kinyomta a szemét. Most gondolj már. Tehát ennek is ki lehet. Hát de ha... Nem fogja. Nem, igazán nagyon durván morbid. Hát nem tudom, én most ezt megvigyeztem magamnak egy életre. Nem, azt mondta, hogy ő valószínű nem. Én nem emlékszem, azért vagyok őszinte, de hogy azért egy... De a cél nagyon nem mindegy, igen, tehát játék célja. Meg levágták kupaszra a haját. Pótolni és feldolgozni akarsz vele valamit. És igen, tehát játszani hazavinnétek? Ja, tehát egy ilyen babát nem minne rá a lélek, hogy ilyet, hogyha ezek tényleg így leakaszthatóak lennének a polcról, akkor sem egyébként. Valószínű, hogy hozzászoknánk, na, hozzászokunk ahhoz majd, hogy az Osamba például lehet kapni ilyen babákat? Nem, most lehet, tudom, hogy 100 év múlva ez lesz a világ legtermészetesebb. Ugyanezt a funkciót töltötte be a klasszikus porcelánfejű baba. Csak nem volt olyan tökéletes a technológia, hogy ennyire humanoidot tudjanak elő. Ugyanez volt. Ez egy nagy kérdés, hogy az a kép, amit mutattál, család. És én mindig a család nem. Nem találtam meg a neten a családot, azt nem találtam meg. Mert nincs. De? Mindegy, tehát lényeg az, hogy mi végig egyes számban beszélünk. Hogy aki megveszi. De ez a gyerek, ha így van, és ugye ebből indulunk, hogy így van, családba kerül. Tehát, hogy nem is beszélhetünk egyes számról szerintem, hogy én mit érzek, és mit gondolok, és hogy én megvenném-e, és hogy én hazavinném-e. Egyébként vannak totál életű babák, de egy nagy kérdés, hogy ez a baba pótol egy egyébként egy fénykép alapján készült, mert azt a babát elveszítem. Nem mondtam, hogy hasonlít rá, azt nem tudom. Nem feltétlen. Vannak ilyenek. Az lehet. Van ilyen, hogy a saját gyermekét elveszítette, és annak a képmását. Tehát az már... De most gondold el, hogy a család az egy rendszer. Ott mindenkinek megvan a szerepe. Ha mondjuk 2 év múlva visszaviszik, akkor a többi gyerek az úgy az életébe azt úgy hogyan fogja értelmezni? Hát ezt mondtam egy sok perccel ezelőtt. Tehát a rendszer, a családi rendszer, ami feláll, és hogy kinek mi a szerepe, és hogy ki hogy mihez hogyan viszonyul, nekem mi a szerepem, én hol vagyok, ugye családrajzok, stb. Hát ott volt egy baba, aztán meg nem volt. Meghalt, ja nem? Vagy mikor eljutott arra a pontra, akkor visszavitte. Ez a megszűnt létezni. És mi van, ha és tényleg volt testvéred, ja nem? Hányan éltek otthon? Aha. 3-4-5-en nem. Jó, na mutatok nektek, akkor lépjünk egy szintet. Identitás vesztés. Néhány képet, tessék. Nem lövök le ezzel, gondolom, semmi poént, hogy ez egy nagyon jó csaj, de ő rajtuk már azért látszik, hogy ők is babák természetesen. Csak azért, mert hogy férfiben is létezik, tehát itt a hátsó a baba, és ugye itt is fiúban, itt van. Olvasom, vagy felolvasom nektek hozzá a szöveget, amit a fotók alatt találtam. Élethűen nyög, 1 millió szexrobot bérelhető már Budapesten is, tehát kézzelfoghatóan itt van. Egyre nagyobb üzlet lesz a szexrobot. Egy felmérés szerint az ilyen típusú jó csajok, jó pasik 2050-re az is előfordulhat, hogy az átlag emberek többször lépnek szexuális kontaktusba gépekkel, mint valós emberekkel. Itt is most nem fogom nagyon ragozni, azért 3 mondatot hozzá, hogy ezek azért ilyen 3-4 millió forintba kerülő robotok. Némelyikről azt olvastam, ugye utána járva, hogy olyan az intelligenciája már, ugye mesterséges intelligencia, hogy tanul. Tehát megtanulja azt, hogy mit szeret, most nem feltétlen mi szexuális kívánalmak, hogy mit szeret a gazdája, társa, tulajdonosa, hogy szereti, ha hogy szólítják, mi a beceneve, tudja azt, hogy nem tudom, tehát milyen filmet néz, vagy nem tudom ilyeneket. Az, hogy ő is élethű, a tapintás és minden full emberi, az egyértelmű. Szóval tovább viszem akkor ezt a gondolatot. Jó, ez a babánál. Hogyha a megfelelő szemszögből nézzük, akkor nyugodt lelkiismerettel kijelenthetem azt, hogy a rabszolgaságnak egy speciális formája ezennel befejeződött, tehát nincsen szexuális rabszolgaság innentől kezdve, mert meg lehet vásárolni magadnak ezt. Az, hogy tanul, hát ma a telefonod is tanul.
figyeli a szokásaidat. Tehát ennek olyan nagy truvály már, hogy egy ilyen lehetőség rejlik benne. Tudjátok, hogy nézi, hogy mit nézegetsz. Jó, persze a közösségi oldalak azok olyan intelligenciával vannak, hogy gyakorlatilag észre se veszed, erről már egy műsorban itt beszélgettünk. Mondtam, ugye nem az az általános nézőpont. Megmondom őszintén nektek, hogy kicsit olyan lelombozott vagyok most ennek a beszélgetésnek a kapcsán, mert eléggé elkeserítő témát találtam. Nézd, ha azt nézed, hogy 2022-ben már elindul egy ilyen tendencia, és mit tudom, 2050-re várható, hogy ez lesz, vagy A vagy B, vagy igen, vagy nem. Megint azt kell megnézni, hogy mi hívja életre. Ahogy te mondod, üzlet. Biztos van benne. Van valami, ami mögött nem találod meg ezt a szegmest. Én kizártnak tartom. De itt már nincs kérdés, Dóri. Hát, hogy lesz? Hát amilyen irányba megy az, mióta az internet létezik, nyilván egyre inkább tolódik nagyon sok minden a virtuális világba, és a kapcsolatok hogyan működnek két számítógép vagy két monitor mögött, és hogy működnek az életben, és hogy tudunk-e a kettő között váltani, érezzük-e ezeket a regisztereket. Az előző téma is ijesztő volt, nekem ez is ijesztő. De... Figyelj, mentségére szóljon, a cikk folytatódik. A spanyol és a francia hajósok régen a hosszú útjaik során rongyokból gyúrtak maguknak nő alakú babákat, hogy a hosszú hónapokig tartó hajós útjuk során enyhítsék a szexuális vágyaikat. Ja. Tehát tulajdonképpen rongyból gyúrt babák innen voltak. Innen származik a riherongy kifejezés valószínűleg. Micsoda? Nem? A riherongy kifejezés valószínűleg innen származik. Csak ezzel az a probléma, hogy legalábbis most, amit érzékelek, hogy az egy bezárt időszak, tehát ott az nem egy természetes fejlődési És ő nem azért nyúlt szituáció. A babához, a rongybabához a hajón, mert lett volna másik 26 nő mellette, ő inkább a rongybabát választotta, hanem ez volt, mit lehet más tenni, akkor legalább valami történjen. Itt meg... Így van, helyettesít. És megint ugyanaz a téma, amit ugye a babánál beszéltünk. Csak ha belegondoltok, hogy most a fogyasztói társadalom elromlik, kidobjuk, veszünk másikat, ugye a kapcsolatok is pont ehhez szocializálódnak. Valami nem tetszik a másikba, szétmegyünk, szétválunk, nem küzdünk, nem fejlődünk, nem várjuk ki a dolgokat, a fiatalok már úgy ismerkednek, hogy jössz, aha, nem jössz, nem, aha, tehát kb. Ennyi idő alatt lerendezik a kapcsolatokat, és hogy... Nem váltál be, bocs, ennyi volt, szevaszt, igen, és hogy ezek így az elmagányosodáshoz is vezethet. Abszolút. Rengeteg esetben, és akkor ezeknek meg van helyük. Tehát ugye, amit Dóri is kérdezett, nem ki hívja a életre, meg mi hívja, szerintem az üzlet, de hogy egyébként ki az, aki a könnyebbik utat választja, mert az emberek azért bajukból őszintén így vannak összerakva, hogy azért szeretjük egy kicsit a könnyebbik utat néha választani, hát főleg így a nehéz érzelmi témák kapcsán. Van egy sorozat, azt lehet, hogy említettem már nektek, akár műsoron kívül is, Fekete tükör, azért mondom, mert tudom javasolni, igenis egy kis reklámot adnék ennek a sorozatnak, ez egy jó pár évvel ezelőtt lement, több évados volt, hogy egy évben két rész volt, amelyikben hat. És ez a Fekete tükör, hogy mondja, adja is, hogy egy görbe tükröt ad a világnak. És ebben van egy rész, erről még nem meséltem nektek, arról szól, hogy barátok összejönnek, 50-es, 40-es, 50-es korosztály, régen találkoztunk, talán osztálytársak voltak, nem tudom, spoilerezni fogok, de ezt bevállalom. És beszélgetnek, és mondja az egyik a másiknak, ezek fiktív történetek, de nagyon jó rámutat arra, hogy milyen világ felé haladunk, hogy miben élünk. És mondja az egyik a másiknak, hogy van egy csuda jó számítógépes játék, mit szólnál, ha elkezdenénk vele játszani? És mondja, hogy oké. És hazamegy az egyik férfi, a másik férfi otthon marad, fontos, hogy két férfiről van szó, és akkor ugye a film ügyesen mondja, hogy belép az egyik is a játékba, válasz magadnak egy karaktert. És egy tök jóképű karaktert választ. A másik válasz egy karaktert, egy bombacsajt választ. Ugye olyan szinten van a filmben ez a játék, hogy majd elmondom, hogy milyen szinten, és ez egy harcos játék. És mutatja, hogy ezek elkezdenek a joystickkal játszani, mutatják menet közben, ráváltanak ezekre a számítógépes képre. Annyi trükk van, hogy ezt a számítógépes játékot egy idő után átváltják valós emberek. Tehát nem ők, hanem egy jóképű pasi, meg egy jóképű csaj, és
A jóképű pasi meg a jóképű csaja játékban szerelmes lesz, uh-huh. Elkezdődik a bunyó, és a bunyóban, tudod, van ez a romantikus pillanat, mikor elkapod, és a szemébe nézel, és akkor a bunyó átvált heves csókolózásba, heves szexbe, és jön a nagy dilemma a két férfi között, hogy ők tudják, hogy ők férfiak, és tudja, hogy ki van a másik oldalon, és szerelmesek lesznek a karakterbe. És elkezdődik egy viszony, mind a kettő házasságban él. És már nem a feleségéhez bújik oda, hanem fölmegy inkább játszani, és várja, hogy jön-e a másik. Ez és nekem csak akkor... egy jó ötlet. Valahogy nekem csak egy jó ötlet. Tehát nem tudnék ezzel a filmmel úgy menni, hogy hasson is rám. Én úgy nézném ezt a filmet végignézném, hogy itt azért penge agymunka van a háttérben, de nem úgy hatna rám, hogy ez valami tragikus sztori. Ebben nem ez a történet, nem. Robi, nem. Hogy most ez valós, meg meg fog-e történni. Nekem ebben az a fajta üzenet van, amit itt elkezdtél mondani, hogy fölmégy egy csetszobába, 5 percet beszélsz valakivel, nagy Isten, még videócset is van, nem tudom, akkor elkezdesz a videóban bármit csinálni, megbeszélsz egy randit, találkoztok, hát tetszesz, akkor gyere, hajszám nem pontosan, tetszel, hajszám akkor pontosan, ne gyere. Erről beszélek akkor, én is. Ez mi van akkor, hogyha mondjuk a házasságokban nagyon sok minden változik, főleg a hosszú távú kapcsolatokban, és vannak bizonyos szakaszok, amikor mondjuk nem találjuk egymást a partneremmel, vagy most én vagyok ilyen szakaszban, ő van olyan szakaszban, ezek előfordulnak, nem? Azok a nehéz időszakok. És hogy ő azt a hiányt, amit mondjuk, vagy azt az energiát, amit be kéne vinni a házasságban, az kiéli egy ilyenbe. Tulajdonképpen ő megél egy másik kapcsolat, egy új szerelmet. Érted? Megél egy új szerelmet, az új szerelemnek az izgalmait éli meg, igen, és az ezt, az izgalom igen, hiányzik. Igen, de itt a szerető. De nem csalta meg a feleségét, bocsánat, semmi nem történt, még csak videószex sem volt, mert azért az is jellemző, nem? Tehát azért hallottunk már ilyet, hogy valaki videószex, nem volt semmi, én nem csaltam meg, nem történt semmi. Itt még az sincs, itt csak játék van, de az érzelmek és minden egyéb más, az valós. Hiányozni fog a kapcsolatból. De a film szerint, meg most tényleg fikció, tehát játsz fel a gondolattal, az abban a férfiban, meg a másikban is valós érzelmek kezdtek abszolút generálódni. Há, hogy nem. És én erre mondtam, hogy ha már olyan volt a kapcsolat, és akkor már kikacsint, akkor most egy játékba lesz szerelmes. Tehát ugyanott vagyunk, mint a kisbaba, mint hát a robot, mint a virtuális nő, vagy a virtuális nem tudom micsoda. De ráadásul ott az egyik férfi, ott egy férfi karakterbe kell, hogy szerelmes legyen. Nekem ez dramaturgiailag sok. Tehát, hogyha a filmet úgy forgatták volna le, hogy egy férfi és egy nő választ magának férfi és nő karaktert, és egyébként hát a valós életben... Hát ebből lett a sokkoló. Nem sokkoló, hanem izgalmas. Sok. Tehát, hogy túl sok benne a fordulat, túl sok benne az a szándék, hogy megbonyolítsam a dolgot, és ezáltal hadsak a nézőre, és onnantól kezdve ne ragozzuk ezt a filmet, szerintem ezt azért nem. Hoztam föl, hogy jó, akkor viszont oké, vitázzunk, vitázatok. Nem, de én nem akarok vitatkozni, de hogy ebben az, hogy most dramaturgiailag ez hogy van meg, szerintem ez simán elképzelhető, Robi, tehát, hogy persze, figyelj csak, Robi, kell tudsz képzelni olyan helyzetet, hogy fölmégy egy olyan videó, vagy egy számítógépes oldalra, ahol partnereket kereshetsz, és most tényleg abszolút pozitívan mondom, tehát semmi deviancia, semmi, ez a világ van. És elkezdesz valakivel beszélgetni, nem láttad, nem hallottad, tudom, ezeket a elkezdetek az intim világba is belemenni, már beindul benned valami fantázia, már megmozdul a vágy, és közben lehet, hogy egy olyan valaki ül a túloldalon, hogy ugye mi volt az a klasszikus, még erről videóklippek is vannak, nem szóval az Erasmusnak van egy ilyen videóklipje, hogy a szextelefont ugye felhívt, és a bájos női hang beleszólt, és a végén a csattanó, hogy egyébként egy hatalmas, 180 kilós, lepukkant nő két gyerekkel az oldalán vasal, és közben mondja a bájos hangon, hogy igen, drágám, és most szexi fehér nemű van rajtam. Tehát, hogy ennek ez az egyik üzenete, és ez létezik. Tehát ez van, ez 15 évvel ezelőtt létezett. Létezik, és szerintem, aki ebbe belemegy, az tökéletesen tisztában kell, hogy legyen a legelején. Aztán tényleg lehet, hogy valódi érzések, tényleg lehet, hogy valódi érzelmek. De hogy már annyi ideje létezik ez a virtuális világ, hogy szerintem ezzel már
De lehet, hogy én vagyok naiv. Ez de ez jó, az a helyzet, képzeljétek el, tudom, hogy nagyon furcsán fog hangzani, amiről most beszélgetünk, én teljesen kívülállónak érzem magamat. Tehát rám ezek a sztorik egyszerűen nem hatnak. Nem is indítja be a gondolataimat. Elmondom, hogy mi az az egyetlen gondolat, ami a mostani beszélgetés kapcsán folyamatosan forog a fejembe, és azt azért mondom el, hogy valami támaszt adjak a hallgatóságnak. Ez a világ úgy van összerakva, hogy az erők a megfelelő kölcsönhatásban vannak egymással. Nyilvánvaló módon vannak negatív és pozitív karakterű energiák ebben a létezésben. Ez teljesen természetes. Ha csak a fizikára gondolunk, ami egy kézzel foghatónak nevezhető tudomány, abban is így működik az egész rendszer. Egyensúly van. Hát, hogyha ez van, amiről mi most beszélgetünk, borzalmas, de ott van valahol az az erő, ami mégiscsak egybe tartja ezt a sztorit, és amiért nem tapasztod meg azt, hogy mindenhonnan ezek a babák dőlnek rád, és még a legközelebbi barátaid, a szüleid is ilyen babákat vásárolna. Tehát ezek jelenségek, amiket valószínűleg motivált emberek varnak a nyakadba, de abban a percben a bolygó, a sors, a teremtő, az Isten, a mit tudom én micsoda, létrehozza az ellenpólusát. És ha ez nem így lenne, akkor mi most nem ülnénk itt és nem beszélgetnénk, mert valószínűleg 1530 évvel egy tál lencséért valaki egy résztfokossal beszakította volna a fejünket. De nem így van. Hát ezek az erők vannak, tudjuk, de mivel vannak, ott kell lenni mellette annak az erőnek is, ami ezt egyensúlyba tartja. És hogyha nem harapódzik el, mert azért bármennyire is borulátóak lehetünk esetleg, mert nagyjából megvan rá minden okunk, hogy borulátóak legyünk a világ folyásával kapcsolatosan, azért gondoljatok abba bele, hogy hány olyan kapcsolódási pontotok van, pontunk van, ami biztonságot ad, ami kellemes intellektuálisan, mostani eszekkel gondolkozol. Nem, most én mindig azzal nyilván azzal tudok. Nagyon helyesen, nincs is ezzel gond. Természetesen értem, amit mondasz, hogy ellenpólusok, meg egy tálencséjé, meg volt, amikor még abba hittek, hogy a földlapos, és ha valaki mást mondott, akkor mágián megégették, meg mit tudom én, a boszorkányokat égettek azért, mert a növényekben ma meg gyakorlatilag százezreket fizetünk azért, hogy minek hívjuk ezeket, mindegy. Tehát ugyanezért ne a mai fejeddel gondolkodj. Ahogy haladunk előre, úgy változik a világ, hogy amire mi most esetleg ki vagyunk akadva, te mondtad, hogy a valamelyik nagyáruháznak a polcán, ma még ezen ki vagyunk bukva, hogy ilyen babát, meg ilyen robotot lehet kapni, és hogy ide tart a világ. 50 év múlva bemégy, így levezed ezt a babát, bemégy a sex shopba, és így megveszed ezért, és a világ legtermészetesebb dolga lesz. De nem megyek be, és nem Robi, veszem meg 50 évvel. De az 50 évvel még ma meg sem született az a generáció esetleg, amelyiknek a világ legtermészetesebb dolga lesz, és azt fogja mondani, hogy ha neked nincs otthon 2-3 ilyen szexbabád, akkor te senki vagy. Én azt gondolom, akarok én ilyen világot? Én azt gondolom, már nem fogok élni. 20 évvel, meg 30 évvel ezelőtt egy csomó mindent nem gondoltunk. Ma álltam a piros lámpánál, és néztem, hogy átmennek a gyalogosok, és mit tudom én hány emberből, 6 ember így ment az utcán. És így mondtam a kolléganak, hogy nézd már, milyen fura, 6 ember így megy az utcán. 20 évvel ezelőtt még megkérdeztem volna, hogy mit visznek, mit néznek. Most már tudjuk, hogy mit néznek, ugye? Tehát, hogy hányan nem amikor unatkoznak, akkor nézik a telefont, hanem az utcán, hanem mindig. A vezetés közben, és folyamatosan ezeket mi annak idején nem gondoltuk. Akkor se gondoltuk, amikor elindult és elterjedt. És tudod, mit most neked? Nem a fiatalok közlekednek így, hanem a középkorúak. Is. Legtöbbje, meg, tehát most, amit én láttam, abból ez, de esküszöm, csinálok majd ebből egy ilyen megfigyelés, ha ráérek. Én azt gondolom, hogy igen, elindult egy változás, és nekem ez a legsiralmasabb, hogy az üzlet létrehívja, majd az ember elkezd hozzá, vagy elkezdi szokni a könnyebbik utat választani, majd elkezd átalakulni, és hozzá viszonyulni. Mint ahogy most elmondtad, hogy a játékban először még tudom, hogy a másik oldalon a haverom ül, aztán elkezdek egy picit így ugye behívódni, tehát bevonódni az egész játékban, olyan érzéseket kezdek el érezni, ami egyébként emberi,
És van egy ilyen, tényleg egy ilyen szürrealisztikus szituáció, de hogy én elkezdek hozzá alkalmazkodni hosszú távon, lehet, hogy egy anya is elkezd alkalmazkodni a babához. Mit jelent ez? Az, hogy a természetes életciklusok és minden más is meg fog változni. És ezt nem tudjuk, hogy e kapcsán, hogy bekerülnek mű dolgok a mi életeinkbe, robotok, nem emberi lények, miután az ember a kapcsolataiban értelmezhető, és miután a kapcsolatok egyre inkább ritkulnak, és műtárgyak veszik át a helyüket, hogy milyen fejlődés vár az emberre. Számomra ez rémisztő. Én ettől nagyon meg vagyok ijedve. El sem tudom képzelni. És komolyan féltem a gyerekemet, hogy ő milyen világban fog felnőni. De hogy én azt gondolom, hogy ez megállíthatatlan. Akkor most és nem kiváltható. Gyorsan ellenpontozok is, mert nyilván ez is létezik a világban, meg létezik az én világom is. Nagyon utálják a gyerekeim, hogyha bármilyen platformon rájuk hivatkozok, vagy velük kapcsolatosan nyilvánulok meg, de most majd talán meg fogják nekem bocsájtani. De itt most el kell, hogy mondjam, mert itt van a helye, hajszál pontosan, a szokásomtól ellenkező módon, hogy egyre sűrűbben tapasztalom azt, hogy elmennek együtt, este, valahová. És ez nyilván eleinte problémát okozott. Én pedig azt mondom, hogy hadd menjen. Mert emberekkel fog találkozni. Tehát legyenek szabályok ebben az úgynevezett elmenetelben, de menjen. Tehát azt tapasztalom most otthon, hogy a számítógép előtt ülés egyre inkább háttérbe szorul, és a személyes kontaktus kezd kiemelkedni ebből a bent életkori csávukban. Meg ez egy ilyen sajátos történet, meg ez biztos életkori, mert én is azt kell mondjam, hogy ahogy most már egyetemisták a fiaim, egyre inkább engedték el ezt a virtuális világot, tehát biztos ez is benne van. De... Hát most egy kicsi gyerek, akiről beszélek. Jó, de azt kell mondjam, hogy ne a te egyedi példádat vedd, és biztos vagyok benne, hogy a mi négyünk gyereke az biztos, hogy nem a virtuális világban él, és ha bárkivel beszélgetnénk, bárki, aki hall minket most, néz minket, azt mondja, hogy az én gyerekem nem. Tehát mindig az én gyerekem az általában nem. Sajnos azt kell mondjam, erről is olvastam felmérést, egyszer ebben a műsorban, lehet, hogy pont valamelyik őtök itt ült, mondtam az olvasással kapcsolatban, hogy kimutatták, hogy a mai gyerekek sokkal többet olvasnak, mint mondjuk 30 évvel ezelőtt. Egy probléma van, hogy amíg 30 évvel ezelőtt relatíve kevesebbet olvastak, de a szép irodalom volt, ma marha sokat olvasnak, mert csetelnek. Tehát a minőség az eltűnt, tehát ez egy csalóka dolog. Tehát nekem kicsit csalóka az, hogy azt most felhozod a saját példád, mert a nagy számok viszont azt mutatják, hogy bizony így nő az interneten és a telefonon töltött idő a fiataltól az idős korosztályig, és most ne a saját gyerekeidből. Nem a telefonálásról beszéltem, és nem is arról beszélünk. Nem a telefonális térben, a virtuális térben, a virtuális térben elcsattanó érzelmi defektekről beszéltünk, és én ennek kapcsán említettem azt, amit említettem. Tök mindegy nekem, hogy nem tök mindegy, de szóval már ezelőtt nagyon sokat beszéltünk. A beszélgetésünk témáját olyan szinten tágítottuk ki, hogy nem nagyon lehet hozzászólni. Hát egyrészt úgy kezeljük ezt a jelenséget, ezt a babát, meg a szexrobotot, mintha ez minden utcasarkon a nyakunkba borulna. Hála jó Isten, ez nem így van. Hogy nem fog Robi beállható itt előre. Itt olvastam a cikket. Budapesten bírelhető. Milyen 50-60? Azt mondom, 1 millió. Nem annyiba kerül nekem, egy ilyen 1 millió forintba kerül, ide van írva. Heves szívverése van, légzése van, pislog, beszél, ha kell, emlékszik a gazdájuk, milyen filmet szeret, számon tartja, ha milyen becenevet. Én azt gondolom, hogy szélsőséges. Ez itt van. Én is azt gondolom, hogy ma igen, de most bizonyítsóról beszélünk. Bizonyítsuk be. A kedves nézőink figyelmét hívjuk fel erre a jelenségre, intenzíven, és kérjük őket, hogy dobják össze a billetidiat, és elhívjuk ide beszélgető partnernek ezt a szexrólatot. Akkor bocsánat. Van egy sorozat, ezt talán említettem nektek a múltkori adás végén, mit beszélgettünk, elárulom a titkot, és mondtam nektek, hogy National akármelyik adón egy sorozat, dokumentumfilm, Amerika, olyan férfiakat, mert ezek férfiak, olyan férfiaknak az életét követi, reality valóság show, 15 részen keresztül, akik mű, nem ilyen fejlett, de mű, szex, babákkal élnek együtt. Együtt alszanak, van, aki hárommal. Együtt alszik, eteti, körmét festi, együtt elmennek nyaralni, és ja, házasságuk volt.
Tehát Amerikában mindent lehet, összeházasodott, úgy megy nyaralni, hogy a repülőre kettő jegyet vesz. És ilyen, tudod, ez a kis kocsiba beülteti, oda megy, felviszi, beültetik maga mellé, átkarolja, beszélgetnek, és így élnek. És erről egy 15 részes, 10 részes, tehát hogy ezt azért mondom, hogy ez nem a jövő, nem. Ez a jelen, és nem. Éppen most beszélünk egy olyan jövőről, hogy akarjuk-e azt, hogy ez majd egy tendencia legyen, vagy ez egy jó világ, vagy sem. Tudod, mi a szomorú, hogy az emberek általában nem akarják már ezeket a dolgokat. Na most mi van? És mit teszünk ellene? Semmit. Mi beszélgetünk, majd ott lesz az Osan polcán, a nem tudom hány baba. És ha belegondoltok, de jó, vitatkozhatunk még ezen, hogy szerintünk lesz-e vagy nem lesz, meg pingpongozhatunk is, de igazából, ha belegondolsz, az internet megjelenése óta eltelt pár évben, nem tudom, hányszorosára gyorsult a fejlődés. És tesszük egyébként. Én, nekem a legborzasztóbb az, hogy mi fog történni a társadalommal ezek hatására. De ezt nyilván mindannyian tudjuk, hogy a pénzvilágnak az egyik legfontosabb érdeke az, hogy eladjon termékeket, eladjon reklámokat. De az is hogyha, mi műsorunkkal, hogyha elkezdenénk házalni, hogy ki akar esetleg hirdetni közben, valószínűleg lukra futnánk. De ha valaki leforgat egy ilyen filmet, hogy utazik a paraszt gyerek a repülőn az Egyesült Államokban egyik államból a másikba, és ott van mellett a felfújhatós guminő, és bevillan neki, hogy majd olyan kicsi a mellett, drágám, és fúj rajta még egyet, azt el tudod adni. Az egy reklámhoz. Az, hogy a film miért készült, nem ez az érdekes. Tök a történet, hogy van. De a történet, attól, hogy bemutatja egy film, vagy nem mutatja be, attól az van. A történetet nyugodtan rendeljük alá a marketingnek. De hogy hova biztos vagyok benne. Én a meg nem vagyok benne. A felfújhatós gumit is. Nagyon régen szólaltál. Igen, mert tényleg annyi mindenről beszéltünk, hogy ehhez is lehetne, ehhez is. Tehát és közben kattog az agyam, hogy igazad van, hogy brutálisan ez irányba megyünk, de mindig ott van az én ilyen gyermeki naivén, hogy nem mehet el idáig, meg én nem akarom, hogy ide menjen nyilván, és hogy mit tudok tenni ellene. Ez egy nagyon fontos dolog. Nem tudom, hogy mit tudok tenni ellene, nyilván szülőként példát mutatsz. Nem fogok kapcsolni a repülőn, nem fogok a férjem helyett a fölfújható úgy neveled a gyereket, ha esetleg ez szóba kerülne, nem az, hogy most robot baba egyéb, hanem már a nevelésedben az van benne, hogy az emberi kapcsolatok, a szeretet, a kommunikáció, hogy ezt teszed. Jelenségekről most beszélünk, ez nem természetes. Tök jó, amit most mondtok, mert ez az egyetlen megoldás van, Dóri, amit mondtál, hogy hogyan tudok én ez ellen küzdeni, hát semmiképp nem... a másik oldalt. Hanem az, hogy az... Vagy kizárólag a hülyeséget. A gyereke, igen, tehát a gyerek, hát... Az de mondjuk, attól még találkozni fog velem. Igen, tehát ha a gyerekeimnek az értékrendje az lesz, amit én szeretnék átadni, hogy bármilyen nehéz is bizonyos időszakokban egy kapcsolat, akkor nem válunk el, nem keresünk más megoldást, akkor az őszintesség, az a beszéljünk arról, hogy most mi van a családban, tegyük már ki az asztalra, ne legyenek tabuk, ugye, hogyha visszagondolunk, akkor ha ezekben szocializálódik egy gyerek egy családban, és a minta az tényleg ez, akkor ezzel tudod őt arra, vagy úgy segíteni az életben, vagy nem tudom, mindegy, nevelni, vagy nem tudom, hogy mondjam, hogy ő is azt fogja erre mondani, hogy Úristen, mekkora baromság. Jó, én azt gondolom, hogy sajnos ezekből a pozitív fecskékből lesz egyre kevesebb is van, mert amit most te mondtál, és a mobiltelefonos példád nekem azért tetszett, és a kettőt összekapcsolva, 10 évvel ezelőtt, amikor az első mobiltelefonok bejöttek, és megláttuk az első olyan párt, akik nem beszélgettek, hanem mobiloztak, és még akkor úgy beszéltünk arról, hogy te Úristen, oda fog jutni a világ, hogy majd az emberek ülnek egymással szemben a nagyszobában, és SMS-eznek egymásnak, ez hülyeség, téged igen. Én ezt nem hiszem, hogy ez ilyen lesz. Ilyen biztos nem lesz. Hol tartunk? Menj be egy kávézóba, és igen,
ott fogod látni. Vagy ma menj be a családokba, vagy menj be a családba, és bizony hány olyan volt, hogy a nagy szobából a konyhába kiküldött egy SMS-t, hogy hozzám állj be egy pohár vizet, nem, és nem kikiabált. Azt nem is mondom, hogy nem ment ki érte. Ó, én is felszoktam hívni a gyerekemet, hogy jöjjön le. Nem megyek fel érte. Na most akkor mi van? Na jó, jó, most én nem azt mondom, hogy ez fekete-fehér, tehát azért ne utasítsunk el mindig mindent, de értsük jól. Tehát igen, én konkrétan láttam olyat, hogy látszott rajtuk, hogy fiatal szerelmes pár, és hogy ez az ilyen első randiuk kávézóban sok évvel ezelőtt, és mind a kettő ült és nyomogatta a telefonját, menedik. És annyi... De, na. Nem csak, ne legyünk naívak. Vagy igen, de abban se legyünk naívak, hogy minden hülyeséget elhiszünk azonnal, és vitát generálunk belőle. Hát ezt nekem nem kell tenni, nem ezt félre, hogy oké, meg volt kész, ne foglalkozunk fel. Azt ugye tudjátok, mindannyian tudjuk, hogy akár mekkora közösséget vizsgálunk, ott elő vagy utóbb valaki mindig hatalmi törekvéseket mutat. Attól az intelligenciájától függ, hogy ez milyen dinamikus, és mennyire sértő, mennyire bántó. Nyilván, hogyha esetleg el is ér valamiféle hatalmat, és rá akar bennünket venni valamire, ami tudja, hogy nekünk nem jó, akkor az esetek nagy százalékában kitalál valami fedősztori. Nagyon sokszor tapasztalhatjuk azt egyébként a való életünkben is, hogy amikor valami nagy változásra készülődünk, akkor egy kisebb, vagy esetleg nagyobb horderejű változás be van dobva a sztoriba, és akkor a kisebb változás, vagy a nagyobb változás, az elfedett változás gond nélkül meg tud történni. Úgyhogy, hogyha ilyen ingereket kapsz, akkor a figyelmed megossza, akkor elkezdesz rágódni az első pillantásra is hülyeségnek tűnő sztorikon, mert van némi valóság alapja. Ezzel lehet befolyásolni egy társadalmat, akár világszinten is. Én azt mondom, hogy persze a jó példa nagyon jó, de én azt hiszem, hogy az a téma, amiről beszélgetünk most, az hülyeség. És nem létezik. Én meg azt gondolom, nem ez a probléma, nem létezik. Egy picit nem jutunk el odáig. Vagy én bevallom itt a másik végén, én pessimista vagyok. Aha, én... Szerintem az, amit most te csinálsz, ez a tagadás, amiben egyetértek, mert én is általában az ilyen dolgokra azt mondom, hogy ez hülyeség, aztán utána az, hogy nem, ez biztos nem így lesz, tehát hogy addig, ameddig a trauma hat, addig én tagadok. És aztán utána elkezdesz már túl vagy a mélyponton, amikor már nagyon pesszimista voltál, és akkor azt mondod, hogy úristen, tehát, hogy ezek történnek, és már nem tudom megállítani. Kicsit úgy érzem magam, mint aki elindult egy ilyen bob pályán, csak nincs benne az a fék funkció, hanem így, tehát, hogy így megyünk lefelé, és nem tudom, hogy mi a vége, tehát, hogy fogalmam sincs, hogy mi fog történni velünk. Én azt gondolom, hogy ez egy folyamat, ez elindult, és nagyjából megállíthatatlan. Uh-huh. Aztán, hogy tényleg az lesz-e, hogy majd le tudjuk venni a polcra, hogy tényleg elterjednek ezek a babák, vagy egy teljesen más irányt vesz, vagy tényleg már számítógépes játékokon keresztül fogunk összefonódni a partnerünkkel, akiről azt se tudjuk, hogy kicsoda, az? És egy valahol létező, de soha nem látott, hallott valakiben leszünk szerelmesek, és vágyódunk majd utána, nem tudom, hogy ez lesz-e. De az én véleményem, hogy egy lejtőn vagyunk. Tehát lehet, hogy egy olyan világ lesz, egy olyan terület, ami most eszünkbe sem jutott, de hogy nem előremutató, én ettől félek. Nem csak, hogy más, hanem, hogy nem biztos, hogy előremutató. Azt tudjátok, hogy az 1900-as évek elején nagyon elterjedt divat volt az, hogy a frissen meghalt rokonnal fényképezkedtek az emberek? Igen. És volt egy erre specializálódott fényképész, aki megjelent a családnál, beültette szépen a halottat, kifestette, megfésülte, és elkészítették a fotót. Akkor ez a lejtő honnan indul? Hát ezt a kettőt én szerintem ezt ne tegyük. Ne, tehát én nem nekem ez nem illik. Nem illik egymás mellé. Nem. Ez egy ugyanolyan hülyeség. Nekem meg az jutott eszembe így a végére, hogy nem lehet, hogy mi már öregek vagyunk, és nem szeretjük az újdonságokat? Mert nem. Újdonság? mert hogy nem tudjuk, hogy mi lesz a változás vége, és a fiataljaink. Tehát az én fiam is például, aki ugye, nem is tudom, hogy mondják ezt magyarul, tehát ilyen valós játékokat játszik, ugye neki úgy vannak barátai, hogy értem, nem látta még őket. Tehát ugyanaz, barátként tekint rájuk, mert együtt játszanak, és egy csomó mindent átélnek egyébként egy játék közben, és viszonylag hosszúak ezek a kapcsolatok. Neki ez tök normális, és elmondja,
hogy én miért vagyok vészmadár, mert az ő nézőpontja szerint mik azok, amik ebben benne vannak, és... Hát ez a lényeg, hogy mindig történik valami, most azt ne értékeljük, hogy pozitív vagy negatív irányba, mert ez a pozitívra is igaz, az válik normálissá, tendenciává. Így van. Tehát, amit te most ebben az esetben mi mondjuk deviánsnak vagy negatívnak gondolunk, az a következő generációnak természetes lesz. És az a következő generáció is majd öreg lesz, mint mi vagyunk, akkor a te szavaidat használom, hogy lehet, hogy már beleöregettünk ebbe. Ő is lesz majd 40-es, 50-es, ti még a 40 alatt, mi már 50 fölött. 30 alatt. Bőven, sőt a 30-as korosztály az egy más történet. Na, viccet félretéve visszahozva. Tehát, hogy a mai 20 éves is lesz 50-es, így van. És ugyanitt fog állni, és azt fogja mondani, hogy az én 20 éves gyerekem, képzeld el, hologram nővel akar együtt élni. Jó, majd Isten. Ezen fog kiakadni. Például. Nagyon nem mindegy, hogy a technikát hogy aknázzuk ki, és milyen irányba megyünk el. Szerintem a jelenség biztos, hogy lesz deviáns, szélsőséges eset. Ugyanakkor viszont változás is biztos, hogy lesz, amit el is kell fogadni, amit természetesnek is kell tartani. Eljön majd az az idő, igen, amikor én leszek az, aki széllel szembe megyek, meg az autópályán én megyek szembe, mert én ezt nem akarom elfogadni, lehet küzdeni, lehet hadakozni, valamennyire rugalmasnak kell lenni. De én azt gondolom, hogy engedtessék meg az, hogy én azt gondolom, hogy meglegyen a véleményem arról, hogyha egy én leszek, mint egy 20 év múlva, meg a szexrobotok, meg ezek a babák elterjednek, hogy legyen meg róla a véleményem. Abszolút igazad, tudtunk volna ugyanilyen vehemesen beszélgetni a saját szexuális életünkről és a gyereknevelési szokásainkról? A gyereknevelésre mertünk biztos. Volna? A gyereknevelésre igen, könnyen lehet. Na hát a szexualitás az valószínű az... A nem publikusokról. Hát ez sem volt annyira. Ez tabu témák körébe tartozik. De ez nem. De és ha már csak kicsit visszakanyarodunk, hogy a taburól legutóbb beszéltünk. A reklámhordozóak is vagyunk. A tabukat is, ugye azt beszéltük, hogy fel lehet rúgni, és erről talán nem beszéltünk, de mindennek megvan a helye. Tehát a szexualitásról én a partneremmel fogok beszélni. Nem feltétlenül, bocsánat, ha 4-8 szem közt lennénk, és olyan baráti egyéb viszony, még akár oda is esetleg bizonyos dolgok bemehetnek. De kamerák előtt már nem feltétlen kell elvárni, hogy ezt a tabut ledöntsem. Akkor nem a saját szexuális életünkről, hanem a normális szexuális életről tudnánk beszélgetni, ugyanígy? Hiszen most egy deviáns szexuális magatartásról ez megint tudod, miért rossz a kérdés? Ugye, nem rossz a kérdés. Nem csak szexuális magatartás, amiről beszélünk. Az, hogy pótlok valamit, igen. Pótlásként, feldolgozásként. Igen, most nem a szexualitásról szólt ez, igen, a történet. Tehát, hanem miről szólt ez a történet? Tisztázzuk meg. A pótlás. Az embertelen, tehát hogy nem emberi kapcsolatok, hanem egy tárgyal van kapcsolatom, és hogy az az emberben milyen személyiségváltozást fog előidézni. Uh-huh. És ne felejtsük, hogy az nem ugyanaz, és most bocsánat, akkor beszéljünk, hogyha együtt vagy a partnereddel, és mondjuk valamilyen szexuális segédeszközt bevontak a kapcsolatban, mert fel akarjátok virágoztatni, vagy újítani akartok, attól még az emberi kapcsolatotok megmarad. Igen. Itt viszont nincs emberi kapcsolat. Hát ezért nem lehet meg a kettőt egy napon említeni. És az a válaszom, hogy azért rossz ez a kérdés, mert ha most itt ülnénk 50-en, 50 ember mást mondana neked. Azok, akik a való világban, meg a Big Brotherben, meg ezekben a reality showban benn vannak, ha nekik teszed fel ezt a kérdést, hát ők a kamerák előtt szexeltek, igen, és tudták, hogy 100 kamera veszi őket, és kit érdekel. Míg egy szexológussal beszélsz, aki orvos, ez a szakmája. Ő is másként fog ehhez viszonyulni, meg feltételezhetően mi négyen is már teljesen másként viszonyulunk egy ilyen kérdéshez. Tehát ezért szerintem nem is kell rá válaszolni, mert számomra ez itt most nem kérdés. Nagyon-nagyon hosszú dolgot tudnék erre válaszként mondani, és nem akarom. Csak egy nagyon picike kiegészítést hagyjak hozzá. Nyilván ennek a való világnak, vagy Big Brothernek a kidolgozói hajszál pontosan tudták, hogy lesz egy olyan pont, amikor szexelni fognak az emberek. Hajszál pontosan tudták azt is, emlékeztek, nem direkt módon vannak elhelyezve a kamerák, hogy ez be fog következni. Valamit mondtak, nem be fog következni. A második Big Brothernél, ez úgy, azért tudom, mert kollégáim voltak a vágói, tehát ott voltak. Forgatókönyvben szerepel. Benne volt, és miután még az ötödik adásban nem történt szex, hogy hívják, nem a Michelle White, hanem a másik csaj volt, a szőke,
Azért küldték be a világba, az volt a feladata, hogy csábítsd el őt, mert ő rá a legalkalmasabb. Tehát nem, hogy tudták, így van, forgatókönyv szerint működött minden. No. Tehát nem szóltak bele, az a lényeg. Ez egy természetes folyamat volt, amit ott láttál. Forgatókönyv szerint. No, én azt gondolom, hogy talán eljutottunk ennek a gondolatnak a végéig. Most kicsit úgy érzem, hogy ezt talán le is zártuk, és úgy végig is beszéltük. Még annak ellenére is, hogy ugye néhány dologban nem biztos, hogy egyetértettünk. Én nagyon nem tudtam menni ezzel most. Tehát én voltam a kakukktojás. Azért, Robi, mert most nem mutatod ennek a témának a nehézségét. Tehát most te vagy az, aki ezt az egész témának megmutatta azt a nehéz érzelmét, ami mindenki rajta ül. Legalábbis rajtam biztos, hogy igen. És most ezt most te képviselted, te személyesítetted meg, mert ez szerintem egy nagyon nehéz téma. És nem vagyok most feldobva én sem. Egyébként tényleg érdekes, az elején azt hittem, meg a műsor előtt, hogy majd egy ilyen nagyon vehemes, néha egy kicsike volt benne ilyen, egy ilyen tele impulzív beszélgetés lesz, és tulajdonképpen, ahogy az egész indult, ugye emlékeztek rá, ez a döbbenet, hogy ez nagyon nehéz. Most mit mondjam? Én tudom, hogy a világ leszarja a polgárait. A világ nevű szellemiség leszarja, hogy most, tehát, hogyha neki tök mindegy, hogy most mondjuk négyünk közül kit fog itt elütni a zebrán, tök mindegy neki, megvan írva, hogy négy közül valamelyiket üssel, tehát hogy neki, ő érzéketlen, szemtelen, neki nem ez a fontos dolga, de azért nagyon-nagyon fontos dolga az, hogy ez a rendszer fent maradjon, mert ha ez a rendszer megszűnik, ha ez a rendszer elveszíti a stabilitását, az egész rendszer borul mindenhol. Itt minden kölcsönhatásban van mindennel. Tehát, hogyha rosszról beszélünk, akkor közben egyszerűen tudnunk kell, hogy ott van mellette ugyanaz a mennyiségű jó. És amikor a rosszról beszélgetünk, akkor mindig a jónak kell kedvezni. Igen, csak az a jónak kell tolni, Robi, az energiát. Hogy ez nem biztos, hogy mindenki szerint rossz. Tehát, hogy ez szerinted rossz, szerintem is rossz, nem tudom, hogy szerintünk is rossz. Nem is, de ki tök mindegy, hogy ennek nincs előjele. Tehát ezzel ez a baj, Robi. Ez egy fejlődési folyamat, ami elindult egy irányba, aminek nem tudjuk a végét. Nincs előjele, ezért nem biztos, hogy valami ki tudja egyensúlyozni. Azért kezdtem úgy, hogy tök mindegy, hogy mi vagyunk, vagy nem vagyunk. Tehát nem rajtunk múlik ez, hanem persze, a mi segítségünkkel hát tudja a bárkinek nevezhető, bárminek nevezhető sors, Isten, Rabbi, ez olyan dolog, hogy a környezetvédelem. Azt szokták mondani, hogy nem rajtad múlik, hogy te most egy emberként eldobsz egy csikket, vagy nem. Miközben, de ha te nem dobsz el egy csikket, te nem dobod el a szemetet, te se, én se, ő se, és a végén kiderül, hogy senki sem dobott el szemetet, és lám megoldódott a történet. És még egyszer, hogy mondjam el, hogy igazából mi azt tudjuk hozzátenni, amit beszéltünk, hogy őszinte kiteszed az asztalra, az érzelmeidről otthon beszélsz, felelősséget vállal, stb. Mert én meg azt látom, hogy azért nagyon sok család, nagyon sok gyereknek nem adatik meg ez a család, és azokat a gyerekeket lehet, hogy hamarabb elhívja egy tárgy, vagy egy robot, mint mondjuk azok, akiknek megvan az a családmodell, amiben megvan az érték, a szeretet, és tudnak egymáshoz kapcsolódni. És ők ezt az értékrendet, a jó, az általunk jónak tartott értékrendet viszik tovább. És hogy igenis, hogy azt gondolom, hogy van mit tenni, és hogy ennek a beszélgetésnek is azért van egy konklúziója, ez, hogy van mit tenni. Világos, csak én a problémát nem vagyok hajlandó érzékelni. Én marketing fogásként apostrofálom az egészet, periférikus létezési területen mesterségesen megteremtett problémaként, egy létező, de lájtosabb probléma mesterséges felfújásaként tudom csak értelmezni, mint ahogyan utaltam az előző beszélgetésünkben arra is, hogy tök jó lett volna az a forgatókönyv, nem a való világ, hanem az a filmes forgatókönyv, hogyha nem két férfi fogja választani, akkor egészen jó lett volna. Így meg azt mondom, hogy ebben már túl sok a marketing, túl sok benne, ez a rendező, ez nem létre akarta hozni ezt a műsort, ez az Isten nem teremteni akart ezt a világot, hanem megőrült a teremtéstől, és ő csak teremteni akar, és nem vesz észre, hogy már kész van, és túlteremti. Tehát amikor még mindig, szinte még mindig nem vagyok eléggé érthető, tehát hogyha a jó meg a rossz kirak maga elé egy mérleget, és tele van apró kis súlyocskákkal, és a rossz levesz az egyik oldalra, és elkezd azonnal billegni, akkor a jó, Isten ördög, levesz a másik oldalról is egyet. Semmi közünk hozzá. Ezt az energiáinkkal tudjuk, nem hogy ezt tettem, meg azt tettem, ez mindig is így volt. Az egész világegyetem, az egész általunk nem ismert valóság is így működik. Te vagy a legoptimistább szerintem közülünk egyébként.
De szerintem én egy kicsit azt hiszem, hogy így távolítod a problémát. Nem akarsz lehetni. Mert a nyakamba van, nyakamba van öntve. És egy kérdés, hogyha nem akarsz tudomást venni attól, hogy létezik, akkor hogy tudsz ellene tenni? Úgy, hogy úgy fogom fel ezt, amiről hogy ma beszélgettünk. Nem, a világban, nem, nem, nem. Szándékosan attól, kapom ezeket az információkat ilyen szinten eltorzítva, hogy megzavarjon. Ja. Szándékosan. Jó, Rabi, le kell zárni a beszélgetést. Tulajdonképpen lehet akkor az, hogy legyen konklúzió, mi beszélgettünk valamiről, többször elmondtam, hogy van, amelyik része létezik bizonyos szinten, bizonyos fokon, tehát ezen lehet vitázni, hogy ez most csak a filmesek csinálták-e vagy sem. Elmondtuk, hogy nagyon sok olyan dologról beszéltünk most, ami fikció, vagy lesz, van-e, vagy nem lesz, vagy megyünk azon az úton, vagy nem. Egy létező, kevésbé létező jelenségről beszéltünk. A nézők feladata, hogy döntsék el saját maguk, hogy ebből mi az, amit problémának, mi az, amit nem látnak problémának, mi az, ami létezik, mi az, ami sosem lesz. Ez volt akkor ma a mai beszélgetésnek a lényege. Én nektek megköszönöm, hogy itt voltatok. Önöknek megköszönöm a figyelmet. Még vannak ötleteim a virtuális világ témában és a mesterséges intelligencia témakörben. Egyszer majd még előjövök ezzel. Viszlát! Egy olyan zóna, amiben minden belefér. Változatos témák, változó vendégek. Chill Zone, a Szolnok Televízió podcastje, ahol a változás az egyetlen állandó.